sportosat. Híradónk vendége Dobos Imre, a Magyar Súlyemelő Szövetség elnöke. Megjöttetek az Európa-bajnokságról. Nagyot alkottatok? Ez most egy felkiáltó, meg egy kérdőjel is van mögötte. Ugye hát két nagy is érmes lett a Így van, mind a két nagy érmes lett, ez nagyon jól hangzik, ugye, de a nagyobb érmes a kisebb lett valójában, ugye Nagy Niki, aki 3 ezüstöt szerzett, fantasztikus teljesítménnyel, szinte megelégedett volna egy bronzéremmel is, még mielőtt kiutazott volna. Azt mondta, hogy ha ő érmet szerez, nagyon elégedett lesz. Hát így sikerült, hogy 3 ezüst lett, és a Péter pedig, hát ő a szokásos formáját hozta. Nikolett most azt nyilatkozta, miután hazajött, hogy most már egy kicsit szomorú is. Egyik szeme sír, a másik persze nevett. Nem csodálkozok rajta, hogy ő ilyeneket mond, teljesen egyetértek vele, mert nagyon-nagyon jó teljesítményt nyújt évek óta. Ő volt az, aki a legtöbb kvalifikációs pontot hozta a versenyeken. Ugye most is érmet hozott. Tavaly is ott volt az Európa-bajnokságon a legjobbak között. Világbajnokságon is. Ő rajta nem múlt, hogy a nők közül nem megy senki most per pillanat. Kin vagy min múlott, hogy egy hölgy sem indulhat az olimpián? Egyetlen egy szerencsétlen, úgymond baleseten vagy sérülésen múlott. Gyakorlatilag ugye magát Krisztina megsérült, olyan izomgörcsöt kapott, hogy ki se tudott jönni Párizsba a gyakorlatát megcsinálni, és ő azóta is folyamatosan bizonyítja, hiszen most az EB-n is sokkal többet emelt annál, mint amennyit Párizsban kellett volna neki teljesíteni, akkor sajnos nem tudott kijönni, ezen múlt, pedig akkor, ha ő ki tud jönni, és azt az egy gyakorlatot megcsinálja, akkor nem csak a Nagy Nikolett jut ki a olimpiára, hanem Kruszler Eszter is. Aki most az EB-n betizett. Fogalmazhatunk így? Én nem fogalmaznék így, azért, mert az Esztén óriási teher volt. Elhangzott a tévéközvetítésben is, hogy már előzetesen a sportszakemberek is nekiígérték a kiutazó helyet, és minden reménye meg is volt rá. Sőt, az Európa-bajnokságon fölkértek engem, hogy díjátadóként majd a Kruszler Eszternek én adjam át a érmeket, mert teljes mértékben biztosak voltak benne, hogy az eddigi teljesítménye alapján a Kruszler bronzérmeket fog szerezni, tehát ő Európa-bajnoki harmadik lesz, és ez egy óriási megtiszteltetés lett volna a Magyar Súlyemelő Szövetségnek, hogy én adom át neki a díjat. Hát később tudtam átadni díjat, ugye, de hát ott abban magyar nem volt, mert a 105 kilós legjobbak között sajnos nem volt magyar. Mi volt az Esztivel, azért azt lehet tudni? Most csak a nagy teher nyomta őt agyon, vagy valami más? Mert egyes hírek szerint nagyon könnyű volt. Majdnem 2 kilóval volt a súly alatt. Több mint 2 kilóval volt, tehát 66 kiló környékén volt. Ennek ellenére ő ezt szerintem szándékosan tartotta, mert így ezzel sokkal gyorsabb, robbanékonyabb volt. Ezeket a súlyokat ő hát nem ezt, hanem ennél sokkal többet könnyedén teljesített az edzőtáborban. És annyira elkötelezett volt, annyira igyekezett, hogy napközben még a 6 éves kisfiát is levitte azzal együtt, edzett, és hát ennél magasabb súlyokat ő lazán ki tudott szakítani, hiszen ugye most a szakításon esett ki. Igen. Látszik rajta, és aki visszanézi a felvételt, én többször visszanéztem, nagyon erős volt az Eszti. Csak sajnos ebből nem jött ki semmi. Így van. Szerintem túl nagy volt a teher rajta, mindenki óriási teljesítményt várt tőle, ő is saját magától, és az első gyakorlatot egy kicsit elkapkodta. Látszott rajta, hogy megvan az a gyakorlat. Tehát a szakemberek is azt mondták, hogy ez a gyakorlat, ez jó, ez simán tudja hozni, és nagy valószínűséggel ettől elbizonytalanodott, és itt vége lett. Milyen érdekes, és egy rutinos versenyzőről beszélünk, és beremegett a keze a nagy nyomáson.
Ez teljes mértékben így van. Egy kicsit ő egy ilyen drukkos versenyző, többször volt már vele ilyen, láttam én a világbajnokságon is, hogy úgy izgult, mint aki most megy először a dobogóra. Ő egy ilyen típus, de hát egy fantasztikus. Hát azért ő egy világszerte ismert versenyző. Én nagyon sajnálom személy szerint, mert nekem az egyik nagy kedvencem volt az Eszti. Marad még, vagy abba hagyja? Szerintem egy kicsit le kell ülepedni a dolgoknak, és hát majd akkor beszélgetünk egy kicsit. Az Eszti teljes mértékben profi, tehát ő biztos, hogy tudja, hogy mit akar, hogy akar. Egy dolog biztos, hogy ha kijutott volna az olimpiára, akkor az lett volna az utolsó versenye. De akkor még nem döntött. De akkor a kérdés akkor ült, tehát volt alap, hogy most abba hagyja, vagy sem. Így van. Hát meglátjuk, hogy fog dönteni. Nagy Nikolett nagyon sportszerűen azt mondta, hogy ő tovább hagy, hiszen jön az EB, jön a következő világbajnokság, tehát vannak feladatok, attól függetlenül, hogy nem jutott ki az olimpiára, de itt volt egy kis, olyan, mint hogy azt sejtette volna, hogy lehet, hogy még van valami halvány remény, hogy mégis csak kiüssön az olimpiára, elnök úr? Nekem is ez a véleményem, megmondom őszintén, hogy nagyon szomorú lennék, hogy ha Európa második súlyemelőnője a saját súlycsoportjába nem jutnak ki az EB-re, hiszen hogy ő 3 ezüstöt szerzett, ezzel bizonyította, hogy ő a második legjobb, ő neki ott kellene lenni. Annyi esélye van neki, hogy a világranglista az állandóan változik, alakul, na most vannak előtte bőven, de sokkal előrébb kerülhet, hiszen ki fognak esni sokan, mert vannak olyan országok, ahol az ő súlycsoportjában, mondjuk kínai például 3 is van, és abból egyetlen egy maradhat benn, de az is ki fog esni, mert azok is már kvalifikáltak. Tehát végeredményben ő neki azok közé kell bejutni, a legjobbak közé, akik még nem kvalifikáltak, erre azért van esélye. Ha nem is túl sok, de azért van. Ez mikor derül ki? Úgy néz ki, hogy június elejére ez el fog dőlni. Most mennek sorozatba a nagy nemzetközi versenyek. Most van az Ázsia kupa például, most indul azt hiszem a hétvégén, ott rengeteg versenyző lesz, ott az majdnem eltart 2 hétig, utána Amerika kupa, és majd ezek után lesz majd döntés. Értem. Most éppen a Nagy Nikolett gyakorlatát látják a nézők. Ki lepődött meg jobban? Te vagy a szövetségi edző, vagy éppen a versenyző ezen a 3 ezüstérren? Szerintem a versenyző lepődött meg. Ő sem gondolta, hogy ilyen jó formában van. Mi azt gondoltuk, hogy a Nikinél bármikor kijöhet, ő benne volt. Állandóan a siker lehetősége, ő neki már tavaly is jól kellett volna szerepelni. Már előzőleg vártunk tőle nagyon komoly eredményt, ő belenyugodott volna bronzérmekbe is, és ő saját magát meglepte. Az egyénitől többet emelt? Az egyéni csúcsától? 94 kilós szakítással például egyéni csúcsot emelt. Tehát sokkal jobb lett, mint ahogy volt. Lehet azt mondani, élet egyik legjobb formájában volt most az Európa Így van. Annak ellenére, hogy egy mandula műtéten esett át előtte, nagyon komoly gyulladásos mandula műtétje volt, és egy szal végeredményben itt ez hátráltatta egy kicsit, de jól sikerült. És ugye az Ózdi műhelybe készült, ha jól tudom. Tehát nem ismert le, ugye Tatára sem volt egy olyan időszak. Így van. Ők nagyon jól együtt dolgoznak az edzőjével, ugye Fekete Józseffel, aki szintén súlyemelő volt, Fodor Emese, Európa-bajnoki bronzérmes súlyemelő. Ő segíti a munkáját. Tehát ők nagyon jól együtt tudnak dolgozni, és azt lehet mondani, hogy ennek a 3 embernek az együttes munkájának az érdeme ez a siker. Akkor ez így jövőben is maradhat ez a felkészülési? Annál is inkább, mert a edzője azt szereti, hogyha ő készíti föl, esetleg az edzőtáborba elmennek utána szórakozni. Ő egy nagyon szigorú, komoly ember, és ő azt szereti, hogy a versenyzői ne engedjenek ki egy percre se. Hölgyeknél egyébként volt olyan, akivel nem voltál maximálisan megelégedve? Tehát van egy kis hiányérzeted? Nincs. Tehát mindenki azt hozta, ami úgy
nagyjából úgy. Hát teljes mértékben elégedett vagyok például Szilágyi Kingával, egy nagyon fiatal, 16 éves elkötelezett kislány. Ha ő így fog fejlődni, mint ahogy eddig, akkor ő vele már nyugodtan számolhatunk a következő olimpiára. Ő oroszlányi. Oroszlányi, nagyon ügyes, nagyon jól képzett, technikailag is, erőnlétileg is. 16 éves. 16 éves, és már most... Meg kell valahogy tartani akkor? Az lesz a legkeményebb feladat, hogy... Szerintem nem lesz őt nem nehéz megtartani, mert őnek a családja is ilyen. Tehát a családi háttér is olyan, hogy szeretnék, hogyha ő súlyemelő lenne, úgyhogy ő egy elkötelezett... Van itt is egy kis jövőkép akkor a utánpótlás szempontjából. Férfiak. Végül is azt mondom, hogy papírforma, mert ugye Nagy Péter folyamatosan hozza mindenhonnan az érmeket, és megint hozott egy érmet. Ezért mondom, hogy papírforma. Vagy mégsem? Hát azt lehet mondani, hogy papírforma, mert a Péter készült erre az éremre, vártuk is tőle ezt az érmet. De a másik két kiemelt versenyzőnktől, tehát a Baranyai Tőlük is vártuk az érmet. Vártuk, így van. Nem így hozták. van. Ha most így nagyon leegyszerűsítem. Hát nem is értem, hogy miért nem hozták. A Baranyai Jani például 190 kilót lökött. Az nála nem egy nagy teljesítmény, egy évvel ezelőtt 201 kilót lökött például az Európa-bajnokságon. Tehát most, hogyha egy 196 kilót lök, ezzel bronzérmes lehetett volna. Tehát nyugodtan elvárható lett volna Janitól az érem, amikor a 190-et megcsinálta, mert a szakítása az 3 kiváló szakítás volt. Akkor mi már, megmondom őszintén, hogy vártuk az érmet tőle. Szinte be lehetett neki írni. Nem így történt. Mi történt? Valami történhetett vele, nem tudta a kétszer kilökni a 196 kilót, mi se tudjuk, ő se tudja különben, nagyon-nagyon apró technikai hiba játszhatott közre benne, ezt majd meg fogják a szakvezetőkkel beszélni, meg fogják nézni. És ugyanide lehet sorolni, hogy a Gyurkovics Ferit, ugye ő már régi rutinos versenyző, őnek is egyetlen egy szakítás gyakorlat hiányzott, és akkor ő is bronzérmes lehetett volna. De hát ő se tudta ezt megcsinálni. Sajnos. Hogy néz ki most a versenyzők támogatása? Most megvárjátok, míg kimegy az olimpiára, vagy most ettől függetlenül az elvi eredmények után a szövetség most megint hoz egy újfajta támogatási rendszert? Hogy tudjátok ezeket az élsportolókat támogatni? Mindenképpen támogatni fogjuk az élsportolókat, ugye, akik most jól szerepeltek az Európa-bajnokságon, azok például eleve megváltották a következő évre is a Gerevics ösztöndíjukat. Tehát ez azt jelenti, hogy fizetett sportolók lesznek a következő évben, és itt Nikire gondolok, akkor Baranyai Janira is lehet gondolni, és én ide sorolom például még a Nagy Pétert is, hiszen ő a későbbiek folyamán is fog még olyan eredményt hozni, amivel bekerül a fizetett sportolók közé, ugye, mert most harmadik lett, hozott egy bronzérmet, de összetettben 7. lett, és gyakorlatilag csak az összetett 6-ig számít, úgy kerül be a fizetett sportolók közé, de ezen kívül nagyon sok támogatást adunk a versenyzőknek. Most is például az év elején minden vezető versenyző kapott egy $500 000 forintot például arra, hogy meg tudja venni a táplálék kiegészítőket, mert ez nagyon fontos, anélkül nem tudnak készülni. Az oroszlánynak például 1.150.000 forintot utaltunk azért, hogy az Esztit ugye, és a Baranyai Janit ők kapták a legtöbbet, de ugyanígy kaptak a többi versenyzők, és azért mondtam, hogy minimum $500 000 forint volt a legkisebb, és amellett ugye ők még mindegyik fizetett versenyző is. De még azt is el lehet mondani, hogy volt olyan edzőnk, például a Fekete József, aki tavaly kapta például az ösztöndíjat, egy év alatt 1.200.000 forintot, azt mondta, hogy ő nem használja föl, ő a versenyzőre fogja költeni. És ez tényleg meg is látszott most a Nagy Nikoletten, hogy ráköltötte ezt az 1.200.000 forintot, mert a Nagy Nikolett kiválóan emelt. Szuper.
És akkor jövőben is tudjátok ezt tartani? Mindenképpen ezt tartani kell. Most fogjuk aláírni a szerződéseket az állami pénzekkel kapcsolatosan. Eddig ugye az Európa-bajnoksági bezárólag a támogatók finanszírozták a szövetséget, semmiféle kiesést, semmiféle gondot nem okozott. Annyi azért volt, hogy csak közvetlenül az elutazás előtt vettük meg a repülőjegyet is, akkor váltottuk ki a pénzeket, hiszen volt egy elnök választás, vagyis 2 is volt, és ugye volt egy kis bizonytalan helyzet, és addig a támogatók úgy gondolták, hogy ha nem én leszek az elnök, akkor majd, hogyha lesz egy másik elnök, akkor az fizesse ki az Európa-bajnokságnak a költségeit, meg vegye meg a repjegyet. Hát állt volna rendelkezésére mondjuk egy 3 nap. Na most a híradások szerint simán nyerted a választást. Valóban így volt? Egyáltalán nem volt ez ilyen sima. Úgy néz ki, hogy 2/3 nyertem, ez nagyon-nagyon simának néz ki, de a háttérben azért nem így volt. Próbáltak ellenem nagyon komolyan föllépni egy-két klub, egy-két ember. Nem biztos, hogy fair play díjat érdemelnének ezért, amiket csináltak, de hát ez így sikerült, végezetül azt lehet mondani, hogy lehajtott fejjel távoztak. Nem is kellene róluk többet beszélni. De mi a vonzó abban, hogy Súlyemelő Szövetség elnöke lehet bárki is, hiszen az elnöknek fizetni kell, nem az elnök kapja a pénzt. Mi a vonzó ebben? Azt hiszik, hogy ha oda kerülnek, akkor olyan helyzetbe kerülhetnek, hogy ők osszák a pénzt. Hát itt nem pénzt kell osztani, itt pénzt kell hozni. És nagy valószínűséggel ezek az emberek, akik erre gondoltak, azok eltévesztették ezt. Utolsó és lényeges kérdés, mikor és hogyan dől el, hogy a 3 fiú közül kimehet az olimpiára, mert ugye egy kvóta van. Jut eszembe, áll még az a történet, lehet, hogy 2 férfi tud kimenni az olimpiára, vagy most már az már nem. Az mert már lecsengett. Így van. A Jani sajnos nem nyert érmet, és így nem tudjuk kérni a Fair Play bizottságot, hogy vigyék ki. Mind a 3 versenyzőnek van esélye, hogy kijusson. Szerintem föl fognak állítani egy sorrendet, mert előfordulhat, hogy valakit kijelölnek, megsérül, akkor valakit utaztatni kell. Ki állítja fel, és mikor és mi alapján a sorrendet? Hát elsősorban ugye a szövetségi kapitány tesz javaslatot, meg fogja vitatni az edzőbizottság is, és ezután dönt az elnökség. Én azt mondtam, és ezt tartom is, hogy aki a legjobban szerepelt az Európa-bajnokságon, az utazzon ki az olimpiára, de meg kell vizsgálni, hogy mostan ez ki volt, hiszen a Baranyai Jani 6. volt, a Péter 7. volt, de hozott egy bronzérmet. Úgyhogy a szakemberek eldöntik, hogy ki volt az. Elképzelhető, hogy lesz egy úgynevezett házi verseny, vagy megint kimentek valami nemzetközi versenyt kerestek, ahol élesben le lehet mérni, hogy ki milyen formában van. Én ezt majd rábízom a szövetségi kapitányra. A versenyzők szeretnék, hogy legyen egy házi verseny. Szerintem mind a 3 versenyző, hozzávéve ugye a Baranyaihoz és a Nagyhoz a Gyurkovicsot is, hajlik erre, hogy legyen közöttük még egy kis csata, és úgy dőljön el, hogy az adott időpontban tényleg ki van a legjobb formában. Jó, és a kapitánynak mikor kell meghozni azt a döntést, hogy eldönti, hogy hogyan és mikor dönt? Én azt szeretném, hogyha minél előbb meghoznák ezt a döntést. Szerintem a jövő hónapban ez le fog zajlani mindenképpen. Ugye a fiúknak is azért nem mindegy, hogy készülnek, mire készülnek, hogy edzenek. Legyen ideje fölkészülni. Arról nem beszélve, hogy szerintem a Magyar Olimpiai Bizottság még egy kicsit meg is támogatja azt a versenyzőt anyagilag, aki kijut az olimpiára, hogy még jobban fel tudjon készülni. Egyébként tényleg mennyire eladhatóak ma a magyar súlyemelők? Elég jól eladhatók, rengeteg támogatónk van, de ez inkább elsősorban barátság kérdése. Akkor jönnek támogatni, hogyha barátoknak ugye az ember elmeséli, tehát úgy még nem jelentkeznek, hiszen nincsenek akkora világsztárjaink, mint egy kajakkenúba vagy egy úszásba. Ott ugye keresik azokat a versenyzőket, mert azoknak a multicégeknek nagyon nagy reklám lehetősége. Súlyemelő még nem ilyen.
Lehet valamelyik a három fiú közül, amelyik kimegy, bármelyik érmes az olimpián? Vagy ez túl merész álom? Egyáltalán nem merész álom. Valamelyik fogásnemben lehet érmes. Csak az a nagy gond, hogy az olimpián csak egy érmet adnak, összetettet. Szerintem a Péter odaérhet szakításban, ha ő jut ki, a Baranyai odaérhet lökésben. Most éppen őt nézhetik a kedves nézők, a Baranyai Janit. És a Gyurkovics is, hogyha ő jut ki, akkor ő pedig szakításban. Összetettben pontszerzők lehetnek. És ez miért van az, hogy csak összetettben van érem az olimpián? Hát ezt nem tőlem kell megkérdezni. Ezt végeredményben a Nemzetközi Olimpiai Bizottság dönti el. Valószínű, hogy túl sok időt venne igénybe, hogy minden fogásnemben eredményt hirdessenek. Akkor végül is azt nézik, hogy összetettben. Így van. Ki hol végzett, és akkor... Így van, és az pontszerzők lehetnek, szerintem az is nagyon nagy dolog. Nagyon szép volt a Jani szakítása, amit most láttak a nézők. Rendben van, egészséges könyökkel, keze, minden. És 3 kiváló szakítást csinált, sokkal többet szakított most, mint Pekingben, úgyhogy a Jani az nagyon-nagyon rendben van. Én is nagyon féltem tőle, de ő leküzdött minden félelmet, és fantasztikus jó formában volt. Ugye az, hogy összetett van ugye csak olimpián, tehát igen, csak fel van adva a kérdés nektek, illetve a kapitánynak, hogy és ki mellett döntse, melyik ujjába harapjon bele. Nem lesz egyszerű választás. Én egyáltalán nem irigylem a szövetségi kapitányt, egyáltalán nem irigylem azokat az edzőket, az edzőbizottsági edzőket, akik döntenek. Én azt hiszem, hogy már az utolsó szó kimondásában könnyebb helyzetben leszek. Jól vettem észre, a szakmai kérdésekből kivonod magad? Teljes mértékben. Én nem szoktam beleszólni. Sokszor mondják, hogy beleszól a szakmai, egyáltalán soha nem szólok bele. Én egyetlen egy versenyzőnek sem írok edzéstervet, egyetlen egy versenyzőnek sem mondom, hogy hányat emeljen abból a súlyból. Soha nem szólok bele a szakmába. Mit vársz tőlük? Mármint a szakmától, most a vezetőktől, akik szakmáznak. Igen. A szakmától azt várom, hogy lépjünk egy kicsit előre a fiatalokkal. Tehát azokat a fiatal versenyzőket, akik már úgymond bontogatják a szárnyaikat. Fiúk között is vannak nagyon tehetséges fiúk. Biztos, hogy most ebbe az évben azok is már jól fognak szerepelni. Akkor a lányok között itt van ez a kis fiatal Szilágyi Kinga például. Én nagyon várom, hogy most az ifjúsági Európa-bajnokságon vagy világbajnokságon már valamilyen szinten beírja magát a nemzetközi élmezőnybe. Tényleg nekik idén mi lesz? Fiataloknak milyen versenyük lesz? Az ifjúságiaknak nagyon komoly versenyek lesznek, hiszen itt lesz Kassán az ifjúsági világbajnokság, a legjobbakat kivisszük, tehát biztos, hogy a Szilágyi Kinga az például indulni fog, őneki ott a helye. Ott éremben gondolkodsz ott is, tehát ugye? Hát a világbajnokságon azért nem. A világbajnokságon nem, de az Európa-bajnokságon ott már érembe gondolkozni. Az mikor lesz? Az majd ott augusztus-szeptember környékén lesz, Konstancában lesz, úgyhogy ott a Kingának ott kell lenni a dobogó környékén. Biztos, hogy ott is lesz. Lényeg, hogy zajlik az utánpótlásnál is ez az élet, de hát ugye a felnőttekkel is az olimpiával lehet a legjobban eladni a sportágat, úgyhogy most egyelőre akkor főn a fejetek, mármint a szakmának, hogy melyik fiúnak ad bizalmat. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm én is. További sportosat. A Dino Sport híradót támogatja a Nemzeti Sport.